Radnóti Miklós, hetedik eklóga. Látod-e, este s a szöges dróttal beszegett vad tölgy kerítés, barak oly lebegő, felszívja az este. Rapságunk keretét elereszti a lassú tekintet, és csak az ész, csak az ész azt tudja, a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt, az is így szabadul csak. Megtöretett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, és a fogolytábor hazaindul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon, horkolva repülnek a foglyok Szerbia vak tetejéről búvó otthoni tájra búvó otthoni táj. Ó, megvan-e még az az otthon? Bomba sem érte talán? S van, mint amikor bevonultunk? És aki jobbra nyöszörg, aki balra hever, hazatére. Mond, van-e ott haza még, ahol értik-e is? Ékezetek nélkül csak sort sora alá tapogatva. Úgy írom itt a homályban a verset, mint ahogy élek. Vaksin, hernyóként araszolgatván a papíron. Zseblámpát, könyvet, mindent elvettek a láger őrei. S posta se jön. Köt száll le csupán barakunkra. Rémhírek és férgek közt itt, francia, lengyel, hangos olasz, szakadár szerb, Mél a zsidó a hegyekben, szétdarabolt lázas test, s mégis egy életet él itt, jó hírt vár, szép asszonyi szót, szabad emberi sorsot, s várja a véget, a sűrű homályba bukót, a csodákat. Fekszem a deszkán férgek közt fogoly állat. A volhák ostroma megmegújul, de a létsereg elnyugodott már. Este van. Egy nappal rövidebb lást újra a fogság. És egy nappal az élet is. Alszik a tábor. A tájra rásüt a hold, s fényében a drótok újra feszülnek s látni az ablakon át, hogy a fegyveres őrszemek árnya lépdel a farra vetődve, az éjszaka hangjai közben. Alszik a tábor. Látod-e, drága, suhognak az álmok. Horkan a felriadó. Megfordul a szűk helyen, és már újra elalszik, s fénylik az arca csak édülök ébren. Félix cigarettát érzek a számban a csókod íze helyett. És nem jön az álom. Az enyhet adó. Mert nem tudok én meghalni se, élni se nélküled immár. már.